Jön a nyár, és ennek kihatása van a körömgombára. És nem is csak egy ilyen hatása van a nyárnak, mindjárt az elején fontos tudni, hogy a körömgomba nem egyszerűen egy kozmetikai probléma, hanem fertőző betegség, a hozzátartozók, a közvetlen környezet szempontjából, az egyén szempontjából pedig más betegségek kiinduló pontja lehet számos esetben. Ezért nem csak amiatt kell vele foglalkozni, mert olyan ronda, hogy dugnosni kell a lábakat mások elől, hogyha nyitott cipőben vagyunk, vagy papucsban, ugye nyáron, hanem más bajok megelőzésének érdekében is komolyan kell venni. A nyár még egy dolgot kínál a gombás fertőzések vonatkozásában, melegben sokkal jobban nőnek ezek a gombák, főleg, ha a láb be van fülledve egy zárt cipőben, nejlonharisnyában vagy műszálas zokniban. Ideális szaporodási körülmények alakulnak ilyenkor ki. Ez a videó egy rövid betekintést nyújt mindarra, amit a körömgombás fertőzésről, más néven onikomikózisról tudni kell, és azt is megmutatom majd, hogyan lehet ettől az akár évek óta fennálló fertőzéstől tartósan megszabadulni műtét és gyógyszer nélkül. Mielőtt belevágnánk, köszönetet szeretnék mondani az Ormos Intézetnek, a videó szponzorának. Az Ormos Intézet egy jól felszerelt magánklinika Budapesten, ahol nem kell várakozni, és az elérhetőségük megtalálható a videó alatti leírásban. A körömgomba gyakoribb, mint gondolnánk. Az Egyesült Államokban évente közel 3 millió új esetet diagnosztizálnak. A fertőzés férfiaknál akár 3-szor nagyobb eséllyel alakul ki, mint nőknél. A gombás körömfertőzés a köröm bármely részét, vagy az egész körömegységet érintheti, beleértve hogy a körömlemezt, a körömágyat és a köröm tövét. És bár a lábkörmök és a kézkörmök egyaránt lehetnek fertőzöttek, a lábkörmök 7-szer nagyobb valószínűséggel fertőződnek meg, mint a kézkörmök. Mi okozza ezt? Ugye különféle penészgombák, élesztő gombák okozzák, például a kandida fajok és az úgynevezett dermatofiták. Ezek felelősek a fertőzések 90%-áért. A gombás körömfertőzés kiváltó oka befolyásolja a kezelési lehetőségeket, amelyeket a videóban később megbeszélünk. Mik a fertőzés kialakulásának kockázati tényezői? A bőr és a köröm az öregedéssel együtt törékennyé és szárazzá válik. Ennek eredményeképpen a körmök eltöredezhetnek, kórokozó juthat be a körmökbe. Ez az oka annak, hogy a körömfertőzések gyakoribbak az időseknél, mint mondjuk a gyerekeknél. Lényeges az immunválasz csökkenése is. Ez a körömágyi fertőzések esetén érdekes, mivel a körömágy az közvetlenül érintkezik a kapilláris rendszerrel. Nagyobb a kockázata a körömgombáknak olyanoknál, akik erősen izzadnak. A meleg és az izzadás során keletkező nedves, párás környezetben hamarabb fordul elő a lábgombásodás. A köröm- és bőrsérülések szintén elősegítik a lábgombák kialakulását. A kockázati tényezők közé tartozik a korábban kialakult bőrfertőzés, gombás bőrfertőzés, de ilyen a pikkelysömör is, a cukorbetegség, a perifériás erek, keringési zavara és az immunhiányos állapot mind fokozzák a körömgomba kialakulásának valószínűségét. Mit gondoltok? Mi a cukorbeteg legfontosabb szerve? Nos, a lába. A láb keringése az állás miatt a legrosszabb az egész szervezetben, és ha egy érrendszeri betegség elindul, az a lábakon hamar jelentkezik. Az érszűkület és a romló keringés egyrészt nehezítik az immunrendszer dolgát, másrészt a megnőtt vércukorszint miatt több tápanyag jut a körömágyban esetlegesen jelenlévő gombáknak, de más kórokozóknak is. A cukorbetegeknek ezért különösen fontos figyelniük a lábukra. Fontos szerepet játszanak a zárt lábbelik, főleg ha műanyagokat használnak, gumit,
műbört, mi egyéb műanyagot. Nem hiába nevezik a lábon fellépő gombás gyulladást atlétalábnak. Ez a fiatalok esetén is igen gyakori, és ugye ők hordják ezeket a tornacsukákat és futócipőket és hasonlókat. És a sportcipők mellett a műszálas zoknik kerülendők. Tehát akinek érszűkülete vagy cukorbetegsége van, az nagyon figyeljen oda a lábára. Ez gyakran nem egyszerű, ha az illető például kövérebb. Ilyenkor nehéz olyan közel hajolni a lábhoz, hogy a kezdődő gombás fertőzés jeleit észrevegye a beteg. Arról nem is beszélve, hogy diabétesz esetén gyakran a látás is romlik. Hát ugye az se segít, hogy korán észrevegyük a kezdődő elváltozásokat. Jobb híján ugye elmegy a beteg a pedikűröshöz, ahol a nagyobb, már kialakult körömgombákat szokták ugye reszelgetni, és bár a legtöbb helyen a pedikűrös gondosan ügyel, hogy az eszközét megfelelően fertőtlenítse, ne feledjük, hogy gombáról van szó, melynek a spórái a művelet során akár a levegőben is elszóródhatnak. Szerencsétlen esetben egy következő kliens cipőjébe lábára kerül. A másik terjedési mód a strandok, uszodák, wellnessek használata, ahol szintén ugye ide-oda kenőtet a fertőzöttről a gombaspóra, arra várva, hogy a következő páciensre ragadjon. Ez is egy ilyen nyári dolog, érdemes rá gondolni, és nem mászkálni a zuhanyzóba, vagy a medence körül mezitláb, hanem papucsban, az azért véd valamennyire. Röviden beszéljünk a jelekről és tünetekről. Gombás körömfertőzésre kell gondolni akkor, hogyha a köröm nem normálisnak tűnik, kórosnak tűnik, elszíneződött, fehér vagy sárga csíkok vagy foltok jelennek meg a köröm egyik oldalán, és előfordul a köröm megvastagodása is, főleg az előre haladottabb esetekben. Néha a köröm teljes pusztulását láthatjuk. Előfordulhat a paronychia is, ez egy bőrfertőzés, amely a körmök körül fordul elő, és kandida fertőzésre utal. Most ugye mit kérdez az orvos, ha gombás körömfertőzésre gyanakszik? Hát ugye meg kell kérdezni az olyan tüneteket, mint a fájdalom, kényelmetlenség, valamint ugye a lábbeli cipőviselési gondok és a járás nehézségei, mert ezek is fennállhatnak egy idővel. Kikérdezi továbbá a kísérőbetegségeket, a fertőzés kockázati tényezőjét, valamint azt, hogy van-e fertőzött a háztartásban, vagy ilyen családtag. Gombás körömfertőzés gyanúja esetén az egyik legfontosabb teendő, hogy egy kaparást végezzen az orvos, ugye mikroszkópos vizsgálat és tenyésztés céljából, ami segíthet a diagnózis megerősítésében és a megfelelő terápia kiválasztásában. Fontos, hogy a vizsgálat ugye hát még a esetleges gyógyszeres kezelés megkezdése előtt történjen meg, hogy az orvos tiszta képet kapjon a kórokozóról, ugye ez befolyásolja a kezelés kiválasztását. Beszéljünk a gombás körömfertőzések megelőzéséről és kezeléséről. Általános stratégia megelőzésben a körmök röviden tartása, a nem szoros lábbeli viselése, valamint a láb bőrén esetlegesen kialakuló gombás viszkető fertőzések kezelése. Ezen felül a bőr megvastagodások, bőr keményedések a lábon kiváló terepet biztosítanak a gombának, és az rögtön visszakúszik a körömbe is. Tehát, ha ilyen van, rendbe kell tenni, mielőtt a körömgomba elindul, mivel a körömgomba a vastag bőrön szeret élni. Ez igaz arra az esetre is, ha már a meglévő körömgomba kikezelése után vagyunk, ezeket az eljárásokat akkor is folytatni kell, tehát akkor is meg kell előzni, hogy az újrafertőződés történjen. Gondolom, senki nem használ közös fogkefét másokkal. Ez elég egyértelmű. Ugyanígy kell eljárni akkor is, hogyha körömvágó csipeszt használunk, az se legyen közös. Mindenkinek legyen sajátja, mert egymást meg lehet fertőzni vele. Műszálas zoknikról, műanyag cipőkről már volt szó, ezek kerülendők, mind a megelőzésben, mind pedig a kezelések után.
A cipőkben a gombasporák könnyen növekedhetnek és terjedhetnek. A gombás fertőzések terjedésének megelőzése érdekében fontos a cipők rendszeres fertőtlenítése. Adok itt néhány tippet most a cipők otthoni fertőtlenítéséhez. El kell távolítani a belülről minden törmeléket, koszt, szennyeződést valami puha kefével. Aztán lehet használni cipő fertőtlenítő sprét, ezt különböző terméknevek alatt árulják is. Ezek kifejezetten ugye cipőkhöz lettek tervezve, és a legtöbb ilyen spré esetén a cipő teljes belső felületét be kell fújni, és hagyni több órán át száradni. Lehet természetes fertőtlenítőszereket használni, ugye ilyen például az ecet, amely a baktériumok és gombák elpusztítására használható. A normál fehér ecet erősebb, mint az alma ecet, az áráról nem is beszélve. Egy rongyot nagyon enyhén be kell ecettel áztatni, nem tocsogva valami, csak picit, betenni a cipő belsébe, majd a cipőt légmentesen be kell kötni egy nejlonzsákba, és álljon így egy napig, praktikusan kint az erkély, hogy esetleg a szak kijön belőle, az ne legyen érezhető. Hasonló, sőt még jobb a formalin. Ez formaldehidet enged ki magából, ez is egy gombaölő anyag. Az eljárás azonos, kicsit beáztatott rongy, bedugni a cipő orrába, nejlonzsákba kötés. Ha igaz, akkor lehet kapni ezt a patikában, kicsi üvegben. Most ugye ezeket a műveleteket, mindegy, hogy melyiket raktuk be a cipőbe fertőtleníteni, 2 hét után érdemes újra megismételni, és természetesen az összes cipőt, amit használunk, azt mind kezelni kell. Most a nedvesség táptalaja a gombáknak, ezért fontos, hogy szárazon tartsuk a cipőt. Sportcipő esetén, ha lehetséges, mosógépben forró vízzel, mosószerrel kell kimosni ezeket a cipőket, és a teljes száradás után mehet a formalin gőzös fertőtlenítés, ahogy elmondtam. Kutya, macska, ugye ez megy mindenfelé, és ha az állatnak nincs is tünete, de tele lehet a szőrük gombaspórával. Erre is oda kell figyelni, nem szerencsés őket beengedni még az ágyba. Mindenféléket lehet hallani az úgymond természetes megoldásokról, még inkább az otthoni kezelésekről. Nos, ezek javarésze nem igazán természetes, vagy nem hatékony. Van, aki azt mondja, hogy hipóval érdemes kenegetni a körmöt. Annyi biztos, hogy a töményklór kiírtja a gombát, csak nem biztos, hogy bejut a megvastagodott köröm belsejébe, hogy a körömágyban meg végképp nem, ugyanis az szétmarná az ott lévő szövetet, arról nem is beszélve, hogy ugye, ha valaki idősebb korban nehezebben hajol, ugye fájós derékkal áll ennek az egésznek neki, nem biztos, hogy anélkül meg tudja kenegetni a körmöt, hogy körülötte a bőr érintetlen maradjon, márpedig a bőrnek nem használ a hipó. Hasonló csodaszernek vélik egyes emberek a Listerin szájöblítőt, hát ezt se javasolnám, mert bizonytalan. Lábgomba esetén, ugye, megint egy dologgal jövök elő, nagy kedvencem, a fokhagymával. Fokhagyma jó lehet, felvágva, hogy az érintett bőrfeletre téve, a körömgombát nem fogja megoldani, de adott esetben a lábujjakon lévő, lábujjak közén lévő enyhébb gombás fertőzést azt esetleg. Na most kialakult körömgomba esetén hatékony és célzott megoldásokat kell használni. Tehát az ilyen-olyan házi módszerek nem fogják megszüntetni a körömgombát. Hatékonyak a gombaellenes gyógyszerek. Ezeknek léteznek külsődleges változatai, például bizonyos krémek vagy folyadékok. Hát ezek leginkább bőr-gomba ellen valók, a körömgombát nem nagyon fogják érdemben bántani, ha csak nem valami igen kezdeti dologról van szó. Hasonló a helyzet a gyógyszer tartalmazó körömlakkokkal is. A hatás bizonytalan, és igen sokáig kell vele játszani, ugye megint csak az idősebbeknek, hát nem egyszerű ezt felkenni, hogy le kell hajolni a lábhoz. Aztán ugye vannak a szájon át is szedhető, szájon át szedendő gombaellenes szerek, az egyik a terbinafin, a másik pedig ketokonazol, illetve különböző egyéb azol származékok. Ezek a gyógyszerek mind igen hatékonyak, de nem olcsók, és nagyon sokáig, hónapokig kell szedni őket minden áldott nap, mire megfelelően bejutnak a köröm belsejébe,
ugye a körömágy felől, a vérkeringésen keresztül. Ez magas költséget jelent, és ezen felül a mellékhatások kockázatát is jól megnöveli. Főleg az azoloknál komoly májfunkciós zavarokra lehet számítani, és számos más betegségre szedett gyógyszerrel vannak kölcsönhatások. Ugye, hogyha valaki elkezd egy ilyet szedni, akkor esetleg a háziorvosnak át kell írni az összes gyógyszerét kevesebbre vagy többre, ez nem ideális módszer. Ezért szokták a nagy megvastagodott gombás körmök esetén a műtéti megoldást javasolni, tehát a köröm sebészi levételéből áll. Na most ugye ez rendben van, ezt lehet érzésteleníteni, de utána ott marad a körömágy, mint egy nyílt seb, és az már fájdalmas lehet, ahogy kimegy az érzéstelenítő hatása. Továbbá megint hónapokig tart, mire az új köröm lenő. Ha pekje van a betegnek, és nem követi a megelőzés szabályokat, vagy rizikófaktorai vannak, könnyen meg lehet, hogy mire kinő az új köröm, megint benne lesz a gomba. Erre a problémára egyszerre tud válaszolni egy viszonylag új eljárás, a lézeres körömgomba kezelés. Ez ugyanis hatékony a megvastagodott gombás köröm esetén is, nincs szükség műtétre, és nem kell szedni gomba ellenes szereket hónapokig. Az eljárás eredményessége kiváló. A köröm mélyében is előli a gombákat, a lézer a hullámhoztól függően ugye bejut oda is. Kétféle üzemmódban működik ez a rendszer, vagy folyamatos lézert használnak, vagy pedig ilyen tak-tak-tak-tak-tak, ilyen szaggatott lézert. Az eljáráshoz se altatás, se helyi érzéstelenítés nem kell, mivel egyáltalán nem fáj, legfeljebb a körömlemez egy kicsit felmelegedik. Egy-két kezelés után gombamentes a köröm, ezek után meg kell várni, amíg lenő az elváltozást mutató körömrész, és ezeket a lejjebb kerülő, lenövő részeket kell levagdosni, de ekkora ezekben már nincsen benne a gomba. Természetesen ez alatt az idő alatt is folytatni kell a megelőző technikákat az újrafertőződés elkerülése érdekében. Ugye a lábbeli, minden, amit elmondtam. Emellett a fokhagyma a gyógyuló körömre, akár kisebb tapasszal oda rögzítve, hogy egy szelet fokhagymát, az is működik. A lézeres körömgomba eltávolítás elérhető az orvosi intézetben. A körömgomba kezeletlenül egyre tovább terjeszkedik. Az abnormális köröm és környéke behatolási kapu lehet baktériumok számára. Erre főleg a cukorbetegeknek és az érszűkületeseknek kell odafigyelni, mert az ő lábukon kialakuló fertőzések nehezen gyógyulnak, és további súlyos szövődményekhez vezetnek. Jó éjszakát!